Üdvözlöm Önöket! Kérem, engedjék meg, hogy bemutassam tolmácsomat. Tuti Mitsubishi. Konnichiwa! Petőfi Sándor, falu végén kurta kocsma. Falu végén kurta kocsma. Ahola, honola, szotyola, csehó toszó. Oda rúg ki a szamosra. Odaruki, számoszó. Meg is látná magát benne, A vizen a feje helye, ha az éj nem közeledne. de jön a szunya ideje. Az éjszaka közeledik, Jön a szunya ideje, a világ lecsendesedik. lepihen a duma vele. Pihen a komp, kikötötték, Nem kalipál, kint a kompót. benne hallgat a sötétség. Negró kompót. De a kocsma bezzeg hangos, Locsi fecsi, ehó csehó. munkálódik a cimbalmos. Cimbalomba, dulameló. A legények kurjongatnak, Sok a pali, nagy a buli. szinte reng belé az ablak. Budiba szorul a puli. Kocsmárosni, aranyvirág, Piamaca, faramuci, ide a legjobbik borát. tuti mocó, hoci poci, Vén legyen, mint a nagyapám, trotyi motyó, csoszi faszi, s tüzes, mint ifjú babám. csupa gyufa, tüzis maci. Húzd rá, cigány, húzzad jobban. Ne duma roma, mozseva, Táncolni való kedvem van. akaroma, csa-csa-csa, Eltáncolom a pénzemet, unom a manimat. kitáncolom a lelkemet. Ima nem a divat, Bekopognak az ablakon. bekopog a muki. Ne zúgjatok olyan nagyon. Mi ez a ramazuri? Azt üzeni az uraság, mert lefeküdt, aludni vágy. Kiborul a bili, ha debil a buli vili? Ördög bújjék az uradba, te pedig menj a pokolba. Lucifer az urad alá, te meg a Lucifer alá. Húzd rá, cigány, csak azért is. Mozseva roma magam ura, Ha mindjárt az ingemért is. odaadom a kimonoma. Megint jönnek, kopogtatnak. Bekopog a muki. Csendesebben vígadjanak. Ma ne buli. Isten áldja meg kenteket. Egek ura. Szegény édesanyám beteg. Mama fura. Feleletet egyik sem ad. Ne duma. Ne baki. Felhörpentik boraikat. Isszák ki a szaki. Végét vetik a zenének.